Jó napot kívánok, szervusztok! Azt gondolom, hogy ez a népszavazás nem az igenek és a nemek harcát fogja hozni, hanem azoknak a harcát, akik otthon maradnak, és nyilván azokét, akik pedig elmennek szavazni. Nem hiszem, hogy éppen négy pécsi polgár nemmel szavazhat erre a kérdésre, úgyhogy én is azért veszek részt ebbe az akcióba, hogy minél többen tudjanak róla, esetleg a sajtó tisztelt munkatársaink keresztül is, hogy lesz március 4-én egy népszavazás. Elég érdekes a kérdés. Ugye igennel kell válaszolni egy olyan kérdésre, ami elméletileg azt eredményezi, hogy nem lesz. Ha helyes választ adunk, akkor nem lesz ez a NATO radar a Tubesen. Egyáltalán az a furcsa, hogy egyáltalán miért jutott eszébe a pécsi politikánk, hogy támogassa ezt az ötletet, hiszen a 2004-es miniszterelnök által felkért lánybizottság már az első között azt mondta, hogy mint a Pécs közelsége miatt, mint pedig a várható környezeti károk miatt a Tubes és a Jakab-hegy volt az a két helyszín, amit egyből kilőttek a szóba jöhető helyszínek közül. Most miért kell ezt a népszavazást elég sok pénzért végrehajtani, ez megint csak egy érdekes kérdés. Reméljük, hogy győzni fogunk. Azt gondolom, hogy elég érdekes lenne, mert azért általában, amikor nem ilyen országos szintű politikai szituációk vannak, elég nehéz a helyi polgárokat lázba hozni bármivel, tehát reméljük, hogy sikerülni fog. Köszönöm szépen!